Nagyon más lenne az ön élete, ha ő nem hal meg? Fú, most... Nehéz kérdés. Köszöntöm Önöket, Kadarkai Endre vagyok. Ma itt lesz velem Pataki Zita, az RTL Klub időjósa műsorvezetője, aki tulajdonképpen a kereskedelmi televíziók indulása óta a képernyőn van. A közelmúltban fél évvel elkészített egy rendkívül népszerű videoblog sorozatot, ebben kendőzetlen őszintességgel mutatták be, hogy pontosan mind mennek keresztül azok a párok, akik belevágnak a Lombik Baby programba. Párosú másik tagja, Zsótér Sándor, Kossuth Díjas, rendező, színész, dramaturg, 96 óta a Színház és Filmművészeti Egyetem tanára, később docense. Számos filmben láthattuk őt, csak a közelmúltban olyan népszerű filmekben tűnt fel, mint például a Saul fia, a Viszkis vagy a Napszálta. Napjaink egyik meghatározó színházi rendezője. Lássuk, hogy mire megyünk ma így hárman. 32 éves korodig miniszoknyát nem hordtál, nem ittál alkoholt, és olyan színesen sem nagyon öltözködtél, ugye? Ez így van. Így van. De miért nem? Ez nekem is nagyon-nagyon különleges volt. Én nem tudtam, hogy akkoriban, hogy ennyire bezárt volt a lelkem. És magánéleti változás hozta azt, 9 év után vége lett egy kapcsolatomnak, én mondtam nemet, és akkor úgy éreztem, hogy valami nagyon nagy szabadság érte a lelkemet. Ami és addig nem volt? Akkor nem éreztem, amikor benne voltam, hogy egy kissé be vagyok zárva. De azt éreztem, hogy az énemnek az a része, ami egy kicsit így, mint egy lepellel le volt takarva, az már nekem is hiányzott. De ezt nem úgy kell elképzelni. A barátaim, a szüleim, a rokonaim láttak engem Zitaként a teljességemben, a humorommal, a tabu nélküliségemben, a természetességemben, csak a külvilág felé volt rajtam egy lepel. És ez külsőben is megmutatkozott, tehát engem nem lehetett tényleg színes ruhákban sem látni, tényleg, tehát nem festettem a hajam, nem volt, nagyon-nagyon visszafogott voltam, és akkor egyszer csak, nagyon érdekes, hogy pont 32-33 évesen nagy krisztusi korban egy olyan változás jött el, hogy azt gondolom, hogy nőiességemben akkor teljesedtem ki. De emlékszel is a pillanatra, vagy az egésznek abszolút, a metamorfózisára? Teljesen, hát úgy, hogy jó, most akkor én elmegyek körmöshöz, és tűzpiros lakkot akarok, és 2 napig bírtam, le kellett mosni, nem bírtam, túl feltűnő volt, túl kellemetlennek éreztem. Akkor első miniszoknya, első tűsarok, kimentem az utcán, azt hittem mindenki engem bámul, és azt az érzést, hogy nem, Zita, ugord már meg, ezek nagyon apró komfortzóna berögződések, tehát ez nagyon egyszerű átlépés, de nekem nagy dolog volt. Életemben az első sörömre emlékszem, hogy hol ittam és kivel. De mámoros volt, vagy olyan kicsit kényszeres? Nem, az nagyon egyszerű volt, mert hurkát kolbásztettem a barátnőmmel egy piacon, és azt mondta, hogy ígyunk már utána egy pikkoló sört. Akkor még volt pikkoló. És akkor én még nem ittam soha. És akkor azt mondja, most, és jól esett az egy sör. És nem mondanám, hogy most nagy alkoholfogyasztó vagyok, de nem tabu. Nem az van, hogy én azért nem fogyasztok, mert nincsenek ilyen kizárások az életemben, és sokkal harmonikusabb vagyok, sokkal kiegyensúlyozottabb. Nincs olyan, amit nem akarok valamiért, amit meg se tudok magyarázni, hogy miért nem akarom. Én akartam lenni, és én akartam azt eldönteni, hogy mit szeretnék, és mit nem. És tudom, hogy az édesapámtól jött az, hogy nem utogass egy nő a térdét, legyen visszafogott. Ő ezt tanította? Hát igen, tehát, hogy visszafogott volt az öltözködésünk. Tehát volt egyfajta szabályrendszer a viselkedésben. Mert egyszer azt mondtad, hogy nálatok például a mesztelenkedés otthoni családon belül. Igen, miket tud? Igen, ez viszont teljesen. Belásta magam a Pataki családba. Nagyon, úr, igen, tehát, hogy például
Nagyon-nagyon természetesen léteztünk, de a rend és a fegyelem valószínű a katonás életmód, hogy apukám katonatiszt volt, az ezért ilyen szinten fontos volt, és ő inkább az erkölcsiségében, a kifelé, a világ felé volt így szigorúbb, de az otthoni természetességben az, hogy egy család vagyunk, és akár mesztelenkedtünk, vagy egymásnak elmondtuk a véleményünket, gondolatainkat, hogy elmondhattuk az érzéseinket, felnőttként jöttem rá, hogy ez mekkora nagy kunszt, amit én egyébként kaptam. Tehát ez a fajta szabadság megvolt, de rendbe kellett tenni a holmiainkat, be kellett pakolni az iskolatáskába szabályosan, jó, ha tanulsz, amikor, és a ruházatodban legyél inkább visszafogott, de ha ő azt látta volna, hogy miniszoknyába iszod a kis pikolót, mit szólt volna? Szerintem egyébként ő annak már nagyon örült volna, mert nagyon hamar elvesztettük őt, és lehet, hogy ő azt látta volna már rajtam, hogy boldog nő vagyok, és annak ellenére, hogy adott esetben megmutatom a térdem, vagy színes a körmöm, az nem jelent egyfajta erkölcsi romlást, ami az ő agyában benne volt régi módi emberként. Uh-huh. Az ön esetében volt valami fordulópont? Bármi olyan, amilyen határkő, és onnantól kezdve máshogy viselkedett, gondolkodott? De ez nekem tényleg nagy fordulópont volt. De ezt értettem, figyeltem. Tehát ilyen típusú, amit az itt a... Bármilyen jó. Hát az én apám is katona. Komolyan. Mint a Zitáé. És inkább úgy tudnám mondani, hogy ami talán középiskolás koromban volt, az megmaradt volna ott, ahol van, hogyha nem jön a főiskola színművészeti. Tehát, hogy ott biztos történt valami csapok kihúzása, vagy kódok felnyitása, vagy betörése, vagy nem tudom, micsoda, vagy felgyújtása. Inkább ott, azt hiszem. De azt hiszem, hogy ez nem történhet meg, ha előtte erre nincs belső vágy. Szóval, hogy ez ott volt, csak akkor ott aludt. Igen. És akkor a megfelelő pillanatban felébredt. Tehát én figyeltem, és úgy képzelem, hogyha ez az itát nagyon-nagyon zavarta volna, vagy soha, akkor ez akkor se történik meg, ha... Ott volt az ideje. Igen. Nem? Igen. Tehát a kamaszlányoknak van egy ilyen medve korszaka erre, amikor csúnya akar lenni, és torz, és eltaszító, és nem tudom, és akkor ez van, akinek ez elhúzódik, hogy akkor az ott nem, és akkor kinyit. De az ön esetében mi történt a főiskolán? Mihez képest lett milyen? Hát, hogy egy nagyon zárt családi kör, hogy egy semmi köze senkinek semmi ilyesmihez. Hát, hogy mondjam, meg kell fontolni, hogy mit mondhatom az ember. Csak nyugodtan. Nem. Egymás közt vagyunk. Nem vagyunk egymás közt. Nézed, ezt nem lehet mondani, igen, hogy... Nagyon, itt egészen más közelek, hát másképp érintkeznek egymással az emberek. És hidegebben? Nyíltabban. Már a főiskolán? Igen. De ahhoz értem. Hát egy jogász szülők, és gimnázium az egy szabadosabb hely volt akkor is, de ez felnőtt emberek nyíltan kommunikálnak, vagy egymáshoz érnek, vagy én nem dohányoztam addig, egy kortyot nem ittam. És akkor hát ez egy ilyen kötelezővé válik, vagy azt érzed, hogy ettől te valamilyen leszel. Akkor ez ott nagy váltás. Az nagy váltás. Szülei mit szóltak? Nem beszélgettünk erről. És ez kimúlott? Szerintem senki nem múlott, ez valahogy így lett. Nem ismerték ezt a világot. Mit tudom én, hogy akkor ott azért az reggel 8-tól megy estig, és akkor tanulni is kell, vagy készülni is kell, de hát elindul valami éjszakai élet. És akkor még volt, nem úgy, mint ma. De akkor még meg kell írni írógépen, hát akkor még írógép volt, amit meg kell csinálni, reggel hajnalban fel kell... Nem tudom, mondjam, nem hiszem, hogy érdekelte őket.
Nem érdekelte őket? Szerintem nem. De csak észrevették, hogy a... Hát az, hogy késő jön haza. Igen, de nem. Nem, azt hiszem, hogy el voltak foglalva a saját bajaikkal. És az nem hiányzott egy fiatal embernek, hogy ezt észrevegyél? Nem, szerintem meg kell találni azokat, akikkel meg tudod beszélni. És azok voltak? Nagyon nehezen, de igen, aztán igen. Nagyon nehezen? Miért? Most ez igazi kérdés? Teljesen. Miért szeretnének meg? Vagy mi? Ez egy versenyközeg. Én nagyon naív voltam, nagyon fiatal voltam. Ugye idősebb, ez dramaturgszak. Igen, dramaturgszak volt. Tehát nagyon egyáltalában nem tudtam, hogy ez mi, vagy hogy. És nálam tapasztaltabb egyetemet végzettebb emberek között naponta kitéve annak, hogy valamit csinálnod kell, meg kell mutatnod, le kell írnod, fel kell olvasnod, hozzá kell szólnod. Tehát én ott nem találtam senkit, akivel beszélgetni tudtam volna, azt hiszem. Kellett találkoznom emberekkel, akik megbögtek, mint a gombfociban. Tehát az nem tud magától menni. De ha megpöckölik, akkor lehet, hogy rúgolt. Történt egy fordulat az életemben, és akkor ott onnantól valahogy azt gondoltam, hogy kb. Akkor azt csinálom, amit szeretnék. Akkor volt még egy fordulat. Nekem akkor mi 32, tehát nem a 32-33, az nagy fordulat volt, nekem 29. Aha. De ami azt hiszem, hogy valami sínre rakott, és a sín az most olyan, hogy nem, most nem az, hogy úgy szágódok rajta, csak hogy akkor most csinálok valamit, amit én nem gondoltam, hogy csinálni fogok soha életemben. Tehát én nem készültem. Ez a rendezés? Igen, soha életemben nem készültem rá. Ha nem találkozik Gál Erzsébet, nem, soha. Soha nem rendezett soha. Volna. Szerintem soha. Ülök valahol valamelyik színházban. És mit csinál a dramaturg? Persze, nagyon unalmasan. Igen. És egy ilyen kiégett, fásult ember lenne? Nem, azt nem tudom, mert szerintem én bennem sok kedvesség és optimizmus és jókedv és naivitás volt. Nem, azt hiszem, hogy azért lehasználtak volna. Mert tele voltam indulattal, és azokat az indulatokat nem kezeltem jól. Ki irányába? Mindenki, aki vezető. Aki vezető? Igen. De azokkal mi a baj? Visszaélnek vele önkényesen? Nem, akkor én nagyon gyerekesen azt láttam, hogy korlátoznak, és korlátozzák a magyar színház életfejlődését. Zita, a te esetedben volt olyasfajta készség, hogy mondjuk lázadoz egy katona tisztel szemben? Ó, hát persze. És nekem az életemben ez nyomot is hagyott. Tehát a gimnáziumban simán rám mondta egy tanár, hogy olyan vagyok, mint Adi. Folyamatosan csak lázadozom, de mások érdekében is. És ez rám nagyon jellemző volt, hogy nem a saját érdekemben, hanem hogyha igazságtalanságot láttam, akkor lázadoztam. De apa és anya is pont ugyanilyen volt. Csak mondok valamit, hogy az én apukám, bár egy szabálykövető ember volt, arra azért megtanított, hogy a vállán megmutatta, most is el tudnám mondani a csillagok sorrendjét, ugye egy katonatisztnél, de hogy elmondta, hogy nem az számít, hogy most hány aranycsillag van, vagy éppen vörös vonal a nadrágján, hanem hogy az számít, hogy milyen ember. És lehet, hogy ő tiszteleg a magas rangú embernek, de az nem feltétlenül azért van, mert egyébként tiszteli is, hanem hogy kötelező. És nekem például a vezető beosztású emberekkel emiatt soha nem volt ilyen hűha, semmi, ugyanolyan embernek láttam. Tehát, hogy nem tudok azonnal hajbókolni, csak azért, mert ő az Atyaúristen, nagyon természetesen tudom kezelni, viszont az ellen már lázadozom, amilyen, tehát az igazságtalanság, és akkor így előtör belőlem. Ez nagyon érdekes, amit mondasz, mert szerintem ez a jelentős korkülönbség kettőnk között, hogy én meg a katonától, én meg egy tekintélytiszteletet kaptam, és ez szerintem utána nagyon sokszor, hát nem tudom, mert mindegy így lett, nem feltétlenül jó mindig a tekintélytisztelet. Mai napig megvan? Meg. Kivel szemben? Sok-sok mindenkivel, tehát akit tanultam tőle. Mondjuk Sándor Pál ilyen? Hát abszolút, hát az gyerek voltam, hát az beégett. Persze, úgyhogy 20 éves amatőr srácnak, vagy ott lenni vele, vagy... Ugye a Szerencsés Dánielről beszélt. Igen, és utána azért még egyet Miss adott Arizona. Nekem. Igen, és persze, hát ez nem, de ez nem így van, de nem akarom kérdezni, tehát hogy ezt nem tapasztalta, hogy valakivel találkozik, maga nagyon fiatal, ő idősebb, és akkor maga már egyáltalában nem annyira fiatal,
ő kb. Mindig ugyanolyan idős, és akkor rögzít valami viszonyt. Én nem tudtam kibújni ezekből a viszonyokból. De tehát valaki mai napig 20 évesnek néz, ő 75, én 60, és tehát hogy Sanyika? Igen, nekem van ilyen. A volt osztályfőnököm általános iskolában, akit nagyon-nagyon szerettem és tiszteltem, nekem most is Franciska néni, a férjem meg simán mondja neki, hogy szia Franciska, és nagyon fura. Amiről én beszélek, inkább egy kicsit az, hogy amikor ráhangolódok egy másik emberben a kommunikációjában, akkor én egyenlő félként hangolódom rá, és nem megyek alá, tehát hogy nincs bennem az a fajta alárendelt érzés, hogy én kevesebb ember lennék csak azért, mert nem tanultam azt. Mert akkor visszafelé is működik, hogy aki kevesebb tudással rendelkezik, mint én, mondjuk 4 diplomám van, de én ezt nem is szoktam hangoztatni, mert nem sok. Tehát, hogy ez számomra nem olyan nagy dolog. De hogy nem rendelek a tudás miatt magam alá embereket, mert azt is tudom, hogy képességbeli különbségek vannak, és behatároltak a képességek, és semmi baj azzal. Tehát pedagógusként tudom, hogy semmi baj azzal, hogyha valaki fú, akkor nem a kiválóság. Ezt úgy kell elképzelni, hogy mondjuk egy RTL-es vezetőséggel szemben sem. Vagy megszeppent, egyáltalán nem. Kezdetén se voltál egyáltalán. Az, amikor a sorsodról döntöttek. Így van, képzeld, egyáltalán nem. És néha van is konfliktusom a főnökömmel, mert Robi is, ő azt mondja, hogy milyen öntörvényű Kotrocó ember. Igen, és ő tényleg tudja rólam, de én nagyon egyenlőfélként beleállok ilyenkor, tényleg egy konfliktusban, hogyha máshogy látunk dolgokat. Azt mondta Zita, hogy ő soha nem érezte se többnek vagy kevesebbnek magát mondjuk a 4 diploma miatt. Az, hogy ön dramaturgként végzett, és nem rendezőként. Ez kisebb rendőrségi érzés, vagy kívülállás okozott-e? Igen. És az múló félbe van? Nem. Nem, ez nem gondol rá az ember, aztán meg gondol. Tehát nem így 24 órán keresztül nincs bennem. De emlékeztetik? Körülmények, hatások? Ezt már nem tudja az ember, ezt már azt hiszük, hogy ő ezért mondja ezt, hogy emlékeztessen rá, és ő meg kinevet, hogy neki ez eszébe se jutott. Ez szerintem inkább ezt az ember magának csinálja. Utálom ezeket a szavakat, mert tele van a sajtó, a határhelyzetek, meg szélsőséges helyzetek, meg mindenütt szélsőséges, Csepelvas és filmekben is szélsőséges helyzetek vannak. Tehát én azért azt nem szeretem ennyire fel... Úristen, a filmgyártás, a televízió, milyen szenvedélyek. Hát minden munkahelyen emberek vannak. De mondjuk, akkor 20 éves volt. Igen. És a Szerencsés Dániel csinálta. Igen. Akkor én valahogy úgy gondolom, hogy Sándor Pál nagy-nagy szeretettel, odafigyeléssel és bátorítással állt önökhöz. Sándor Pál hihetetlen mennyiségű castingot csinált, és nyilvánvaló volt, hogy és miért pont egy én kaptam meg a főiskoláról. És akkor belázasodtam a harmadik vagy negyedik casting fordulóra, tehát akkor már annyira szerettem volna. Nem volt ő se kedves, se jó, ő odafigyelt akkor, amikor én voltam, de hát a Péter profi színész volt, én meg egy arc. Hallottam egy történetet, hogy amikor csókolózni kellett a partnerével, akkor fogta a lábát Sándor Pál, és... annak nyomán instruálta, hát nagyon finom módszerekkel. Hát igen, mert akkor még nem voltak ezek a kamerák, hogy nem a rendezők nem a kamerák mögött nézték, hogy te mit csinálsz, hanem ott voltak vele, tehát azt figyelték, hogy az Itával most mi történik. Ez az Arizonában volt, igen, azt hiszem, igen, a Hannasi Gulával kellett találkozni, és valahogy így a vádlimat fogta, és akkor abból lehetett tudni, hogy mit kell csinálni, és sok az kevés. Hát szóval ez nagyon jó mester. De jó. De haza is küldött forgatáson. Amikor rossz volt? Igen. Igen, 17-szer nem tudtam megcsinálni, és mondta, hogy akkor hazaküld. És igaza volt? Teljesen. És akkor másnap reggel 8-kor felvette, és jó volt. Teljesen igaza volt, mindenben igaza volt. És akkor ön összetörik, amikor hazaküld? Bordalmas, nehéz, hogy egy 19 éves fiút hazaküldenek, és ott áll 60 ember, és tönkretetted a munkájukat. Hát ez, hát azt hiszed, hogy összedől a világ. Mindenben igaza volt. Azt én jól sejtem, hogy van önben hiányérzet Sándor Pállal kapcsolatban? Sándor Pálnak a figyelő tekintete, mesteri volt a mentorsága, az úgy elmaradt, és ezt, mintha egy-egy ilyen félmondatokra bukkantam interjúban, ezt úgy hiányolná. Volt, amikor jól esett volna.
De mely, nekem mely is része, hogy elmenjen egy hát, hogy elmegy, hogy a kis csávó elkezdett rendezni, jó, vidéken, oda a pesti ember nem megy, de amikor már Pesten, akkor esetleg oda téved. De vagy a Víg Színház, ahol ő mindig jár. És akkor hát így alakult, nekem is kellett volna lépnem, felhívni telefonon, de én azt gondoltam, hogy neki már annyira mindegy, vagy elfelejtette. És akkor utána elhívtam egy krétakör előadásra. És elment? El, igen. És mit mondott? Hát elborzasztotta. De szerintem, szóval rokon szenvesen, tehát hogy ez mi a csoda ez a bánkbán. De eljött. És akkor utána lassan felvettük a fonalat. Szerintem nem szabad, tehát ő pont annyi figyelmet ad, az a szeretet az ott van, szerintem. Csak uh-huh. fiatal korában az ember erőszakoskodik, hogy többet akar. Uh-huh. Akkor most már nagyjából egész évben kiegyenlítődtek a dolgok. Én annyi mindent kaptam tőle, hogy én nem tudom kiegyenlíteni. Ó. Oh. Apukádról beszélhetünk? Persze, bármikor. Te hány éves voltál, amikor elvesztettétek őt? Fú, mindig nehezen számolom ki, 50 volt, akkor vegyünk le mondjuk egy 20-at, akkor majdnem 30, 28. 28. Igen. De nekem az egy nagyon nagy, ez is fordulópont volt az életemben, és nagyon érdekes módon, mert a halála. Tehát az, hogy én az élettel és a halállal így, ilyen közelségben találkozni, az nekem nagyon-nagyon sokat jelentett. Sőt, az azt megelőző pillanat és az emberi kapcsolat. Mert amikor ő megbetegedett, akkor egy kicsit érzelmileg eltávolodtunk már, bár velük éltem még, de rengeteget dolgoztam, két állásom volt, közben egyetemre jártam, tehát hogy tényleg érzelmileg is eltávolodtunk. Ugyanakkor, amikor megbetegedett, és bementem hozzá a kórházba, amikor műtötték, én voltam az egyetlen a családban, aki épp ráért, és nekem azért volt fordulópont, és szerintem érteni fogjátok, hogy ott állt a apukám mellettem a folyosón, és néztem az időt, mert egy kérdést ki akart belőlem jönni, hogy folyamatosan éreztem, hogy feltenném apukámnak a kérdést, de nem mertem. Na itt jön a tekintély, hogy nem mersz bizonyos kérdéseket feltenni, és folyamatosan zakatold, de ez itt csak egy kérdés. Saját magammal vívtam egy pár beszédet, hogy tényleg bátornak kell lenni, hogy egy kérdést feltegyél az apukádnak. És ott álltam, és néztem az idő múlását, és magammal versenyeztem, hogy majd, hogyha az óramutató elérte a 6-ost, akkor ki fogom mondani, és nem. És ott én soha nem fogom ezt a parázást elfelejteni. Egyetlen egy szóból álló kérdést akartam az édesapámnak föltenni. Valaha föltettem? Feltettem. Tudjátok, mi volt? Műtét előtt egy kérdés. Mi? Biztos tudjátok, mi nem. Az, ami természetesen jön. Féle. Igen. Ennyit akartam, és nem mertem, mert tekintély volt. Az édesapám volt férfiként, és mikor így kibudjant belőlem, az édesapám ott a kórház folyosóján elsírta magát, és olyan közel került, mint még soha az életemben. És onnantól kezdve a haláláig álomszerű apa-lánya kapcsolat volt, és nagyon jó, hogy nekem megadta ezt a sors, még azt is, hogy a kezeink között halt meg, és hogy végigláttam a pusztulását, azt kérte karácsonykor, hogy én tőlem, mert tudta, hogy én vagyok az erős, és nem az anyukám, hogy vigyél ki innen, kislányom, vigyél ki. És szóltam az orvosnak, hogy haza jól meggondolta, jól meggondoltuk. És egészen április végéig otthon anyával két műszakban egy olyan embert, aki minden nap kilókat fogyott, és gyakorlatilag nem tudtuk, hogy ilyen hal, vagy hamarabb éri el az agyát a rák, és teljes betegápolásként zajlott. Két hónap, én akkor tanítottam irodalmat, nyelvtant egy budapesti általános iskolában, és én két hónapra kértem is fizetés nélküli szabadságot, na az is konfliktus, hogy én hogy merek elmenni, március-április, osztályfőnök vagyok, hetedik osztályt vittem, főtantárgy, irodalom, nyelvtan, és nem érdekelt. Na, az a tekintély nem érdekelt, mint iskolai igazgató, mert sokkal több dolgom volt az életben, és nekem nem kell azt elmagyaráznom, hogy apukám utolsó hetei jönnek, na, hogy vele leszek, nem érdekel a pénz, nem érdekel a sok gyerek, nem érdekel. Meg se fogják jegyezni ezt a két hónapot, hogy Zita néni nincs.
És akkor nyilván nem hosszabbították meg a szerződéseket, de én boldog gyerekként otthon voltam, és elkísértem így az apukámat az utolsó napjaiban és pillanataiban. Azt mondod, hogy nagy-nagy felismerésekig is jutottál, például az elmúlást illetően. Így van. Én minden szentekkor születtem, tehát hogy eleve van egy olyan, hogy amikor mentem a születésnapon van, akkor anyáik mindig vittek a temetőbe, hagyománytisztelő gyerek, és ott álltam a sír felett. És már akkor az élet értelméről gondolkodtam, ami a gondolkodás, a Brechti gondolkodás nekem olyan hamar beköszöntött emiatt az életem, hogy kisgyerekként, hogy születésemet ünneplem, ez meg a halál, és elkezdtem. És amikor jött a gimnázium, az, hogy ilyen Schopenhauerről olvasok, meg Nietzscheről, filozófiát, ahol a halál központi téma, nekem ez olyan természetes, nem tabu volt, és aztán rátette mindezt apukám halála, hogy olyan közelről láttam, hogy azt mondta, hogy itt már nem érdekelnek még a filozófusok se. Nagyon szép gondolatok, de tényleg mi az élet értelme, hogyha nem maga az élet, a sok-sok érzelemmel, konfliktussal, emberi kapcsolatokkal, és azt mondtam, hogy jó, hát akkor amíg lehetőségem van ezen a földön élni, szeretnék boldog emberként, elégedett emberként tényleg így létezni. Nem olyan egyszerű ám azt elérni, de igen. Ez igen, és nekem, ha addig is optimista voltam, akkor onnantól kezdve, azt mondtam, hogy hogy egy csomó mindent letettem, megfelelési kényszerek, minek? Ez a sorsod, most, de hogy egy csomó terhet így letettem, hogy... Az látszik egyébként, nagyon ugye. Igen, köszönöm. Tényleg, az már a harmadik percben érződött. Ugye azt mondta, hogy ha nincs Erzsébet, bocsánat, igen, kérek, akkor ő soha nem rendezne. Én most így hiszem. Ilyen hatással volt rá. Hát nem, mert mondta, hogy csináljam. Mert az unalmas, amit csinálok, azt nem lehet így leélni egy életet. Miért hitt neki jobban, mint bárki másra? Nem szeretett. Mert szerette önt? Igen. Hát, hogy engem. Tehát nem valakit helyettem, vagy akinek látszom. Ez egy nagy szerelem volt? Hát nagy találkozás volt. Tehát szerintem nekem igen. tehát, hogy az egy nagyon más világ volt színházban, 89 évet vagyunk, és én elkezdtem vele dolgozni, Nyíregyházán, mint a saját szakmámban, de olyan feladatot adott, amit nekem addig nem adtak. Ezt megcsináltam, és akkor így mentünk tovább, és akkor írtam darabot, amikor azt mondta, hogy darabot írjak, akkor írtam darabot. Nem tudom, hogy ilyen vagy, hogy mondják, akkor én megcsinálom. Hogyha valaki kéri. De úgy magamtól én nem. Tehát így írtam forgatókönyveket is. Tehát, hogyha valakit szeretek, jó, akkor csinálom. És akkor utána valahogy, és akkor mondta, hogy ezt próbáljam ki. De nem azt mondta, hogy te erre alkalmas vagy, hogy ezt neked csinálnod kell, vagy ez a dolgot, hanem, hogy ezt próbáld ki. De jó érzés volt ez a hit, ez a bizalom. Hát dehogy is halálfélelmed lesz. Igen? De persze, hát hogyha valakit látod, hogy mit tud, ahhoz képest érzed semmit nem. Tehát akkor hogy? Ez nem is inkább valami olyasmi, hogy bemerészkedsz tovább egy területre, és azon a területen, hát mit tanulsz meg magadról, gondolom, ez olyan, amikor kitalálsz, vagy csinálsz új dolgokat. Hát dehogy nem, nagyon félsz. Ő egy nagyon szélsőségesnek is mondható színházi alkotó volt. Tehát bátor volt, merész volt, formabontó volt. Igen, radikális volt. Radikális volt. Igen. Volt. Igen. Ő egyike volt azon embereknek, aki mind a gomfocit. Hogy így... Hát a gomfocit nem pöckötő leső volt. Vagy belőtt, vagy nem tudom mi, vagy nem tudom mi. Nagyon más lenne az ön élete, ha ő nem hal meg? Most... Nehéz kérdés. Igen, azt hiszem, de nem, azt sem tudom mondani, hogy igen, meg az, hogy nem, mert van, ami felé vissza... Ezt most csináltunk egy előadást, a Kárpáti Péter, ő egy osztálytársam volt a főiskolán, és író, dramaturg, rendező, és a Trafóba csináltunk egy előadást a Stork Natasa nevű tanítványommal, Pilinszky János és Sergei Sutton beszélget, de hát éppen mi beszélgettünk ketten. És akkor azért nem tudok most ilyen újat gondolni, mert akkor azt
hogy más lenne, hát nem, hogy hát nem. Nem, nem, én az Erzsi halála után kezdtem 6-szor annyit dolgozni. És miért? Hát nyilván a megfelelési kényszerből. Részben a hiányból, részben a magamra maradottságból, részben az időből, részben a... Hát szerintem egy terápiaszót nem mondom ki, mert azt utálom. Tehát nem tudom, hát hogy elfoglalt magad, most ki a kertbe megy ki dolgozni, ki meg a... És akkor úgy adódott, hogy jöttek a munkák egymás után, tehát akkor abban... Akkor együtt éltek, amikor ő elment? Igen, persze. Tehát tulajdonképpen a feleséget vesztette. Hát az élettársamat, igen. Igen, persze. Persze. És olyankor, amikor az ember elkezd hirtelen még többet rendezni, írni. De hát ez nem ilyen... Hát ledarálja. A segít? Hát akkor igen. De hát akkor nem tudod, hogy mi segít, amikor csinálod szerintem. Vagy hát nagyon, de biztos van, aki tudja. Hát én nem tudtam semmit. Váratlanul halt meg? Hát rák. Tehát akkor azt mi szerintem nagyon felnőtten vagy klasszul csináltuk, hát főleg ő. Hogy kell klasszul csinálni? Hát, hogy leültetnek szembe, és a másik ezt elmondja, és akkor utána mindent megteszel, hogy a lehető legjobban tudjuk ezt megcsinálni. Tehát, hogy utána ezt többet úgy nem beszélünk erről, hanem, hogy ami ahhoz kell, hogy ez... Akkor te is közelről igen, találkoztál nagyon a halállal. Nagyon közelről, igen. Ugyanúgy, mint Zitánál, valami átkattan az ember fejébe? Etárjban, az elmúlás, a végesség. Persze. Szerintem teljesen pontosan mondta el az Zita. Ugyanazt érzi az ember. Vagy ugyanarra jut. Igen, csak nagyon, tehát amikor az édesapáddal vagy az édesanyáddal történik, az egy picit más minőség, és más az, akivel valahogy az életedet megpróbálod együtt élni, vagy ő megpróbálja veled együtt élni. Nem minőségi kérdés, hanem más. Tehát a szüleimnél is. Tehát, és akkor úgy árva maradsz. És akkor ugye 40 évesre árva maradsz. És van olyan ember, vagy lett azóta olyan ember, aki a gonfoci játékosként időnként... Biztos, persze. Rögtösi? Persze, biztos. Ja, már mint úgy, hogy velem történtek-e. Persze, lögtek, aztán még 40 éves koromban valamit lögtek rajtam. De azóta nem nagyon? Nem, azóta nekem kell. És úgy nehezebb? Nagyon. Tehát kéne azért valaki, aki... Igen, hát ajánlatok jönnek. Tehát úgy, hogy érted, szóval, hogy hagyd abba, ne csináld, vagy másképp csináld, vagy... Tehát szóval, hogy ebből a szabálykövető életből valahogy hogy lehet kizuhani. Ugye szabálykövető élet? Nagyon fegyelmezett életet kíván. A tanítás, meg ez az nagyon-nagyon fegyelmezett. Szóval fegyelmezetlen vagyok, de iszonyú fegyelmezett életet kíván. És olyasfajta zabolátlanság, vagy ilyen kirúgok a hámból fordulat, mint amiről Zita beszámolt, hogy alkohol... Ja, hogy iszom-e? Ez a kérdés? Nem az a kérdés, hanem hogy egy kicsit kilép a saját komfortzónájából magánemberként is. Annyira soha nem tudtam. Szerintem, amikor nagyon kiléptem, akkor is tudtam, hogy, hogy itt a vége. Tehát azt a totál átváltozást azt nem ismerem, amit látok egy csomó mindenkin. Tehát azt a... Szóval, hogy szóval elszakad valami nála, vagy megmerítkezik valami olyanba, amiről nem tud. Igen, de én nagyon örülök, hogy azt mondtad, hogy bennem ez ott volt. Ez ott van, ezt ki kell próbálni, ez vágy. Bennem is ott volt valószínűleg, és aztán hol eddig tudtam elmenni, hol addig. Én nagyon kevés olyan nőt látom, aki ennyire elragadtatottan beszél a párjáról, mint te. Na igaz. Vártam, hogy ő vajon hogyan fog a párjáról beszélni, hogy ennyire meghatározó volt az életében. De azért átkötöttünk ide. Nagyon. Az az igazság, hogy szerintem egy nő tud rajongással beszélni a férfiről, a férfi pedig csak teljesedjen ki, és én nem is várom azt el, hogy a férjem ugyanígy. De ő is ugyanígy, ha ő ülne itt, akkor ugyanígy beszélne, nem? De nem ennyire kifinomultam, megtartanám magának ezeket az érzéseket, mert ő olyan, mint hogyha kiadná a legbelsőbb lényét. Én teljesen oké, hogy ő nem ugyanígy beszél róla. Én tudom, hogy a férfiak ilyen Isten királynak és hallatatlannak képzelik. Szemérmesebbek vagyunk. Igen, így van, és én nagyon bátorítom őt folyamatosan, hogy beszéljen az érzelmeiről, de nekem
Nekem tényleg nagyon sokat adott az ő lénye. Hát eleve 37 éves elmúlt, amire találkoztam egy olyan emberrel, aki mindenben oké. És ez a varázslat. Tehát, hogy ilyen nincs. Hát nekem is voltak párkapcsolatom, és küzdöttem, megfelelési kényszer, ilyen, volt problémája, a család. Tehát, hogy egy csomó minden engem is ért, de azt mondtam, hogy tényleg csak úgy fogok egyszer férhez menni, hogy érezzem azt, hogy igen. És én nagyon nyugvó pontra érkeztem. Mennyivel mondjuk a bemutatkozás után érezted ezt, hogy na? Mennyivel? Hát majdnem azonnal. Ez nagyon jó. Na, és a döbbenet az, hogy csak bemutatták nekem, és nem szóltak. Nekem soha nem volt olyan párom, aki ismert volna. Nem mertek, valamiért nem mertek oda jönni, tehát ő nem nézett tévét, Ati sem, azt se tudta, ki vagyok, pedig már 15 éve képernyőn voltam, tehát mekkora szerencse, ő úgy ült oda le, hogy egy nő, és teret adott nekem, tehát csak rám koncentrált, nem egy tévés valakire. És ránéztem, így leült mellém, egy barátnőm ült szembe, és akkor én azt hittem, hogy a barátnőmnek tetszik az Ati. Nem is értettem, de mondta, hogy este találkozunk, és végig beszéltük, úgyhogy csak vizet ittunk, tehát semmi alkoholt, hajnalig, Szent Iván éjszakája volt, olyan hamar feljött a nap, hogy mondom, én nem voltam még fel ilyen sokáig sose, és csak beszélgettünk, és képzeld, mit csináltam, de hogy akkoriban én pont tanultam pszichológiát, és azt mondtam neki, hogy figyelj, a tudomány szerint is a megismeréssel jön a szerelem. Ne fogd meg a kezem, ne legyen csók, engem ne vigyen el a fizika, ne vigyen el a kémia. Semmi, ismerjük meg egymást, és ha kialakul, jön. Én a többibe biztos vagyok, hogy az működ, és azt mondta, oké, és akkor jött ki ez a kísérlet, hogyha 360 kérdést felteszel valakinek, akkor bele tudsz szeretni. És mondtam, partner lennél ebben? Szóval persze, és akkor csak beszélgetünk. És végig kérdezted a számodra fontos? Hát meg ő is viszont, de hát ez olyan, mint egy interjú. Tehát igazából ismerkedés, beszél. Tehát csak értelmes kérdéseket tettünk fel egymásnak. A volt kapcsolatokról, mit jelent neki a karácsony, mit jelent a szakmája. Tehát, hogy mindenről beszélgettünk, belesűrítettem mindent. És a 360. kérdésnél már sejtetted, hogy itt? Jó, hát nem, így nem számoltuk, tudom, hogy akkor ötödik, hanem nagyon szabadon, igen. Hát az ötödik nap meglátogatott engem, hétvégén ismertem meg, csütörtökönre azt mondta, hogy engem meglátogat Budapesten, és másnap reggel, amikor elment, akkor leültem a hatodik napon, tehát a laptop elé reggel, anyukámnak, két testvéremnek megírtam, hogy megismertem a férjemet. És nagyon szépen jellemeztem Atit, leírtam, hogy minden sejtemben átjár a boldogság, és hogy... Azt a 700-át, ezt tudom mondani. És ez a levél a mai napig ott van a hálószobánkban, mert egy grafikus megkértem, hogy emelje ki, mert hogy 3 hónap múlva megkérte a kezem, és 3 hónap múlva a téli napfordulón hozzá is mentem. És ez a varázslat, és nem veszekszünk. Minden nap elmondja, hogy hű, mi történik velünk, hogy sétáltatjuk a kutyánkat, és tök nyugiban, egy picike faluban el vagyunk, miközben van életünk, de... Ez az jó. A kapcsolat, hogy még időnként is megcsípitek saját magatokat, hogy ez tényleg velünk történik? Igen. Ő ma reggel is. Igen. Átölelt, tudta, hogy ide jövök hozzád, átölelt, és... Nézi, hogy hallgatja is a műsorot, igen, remélem. Igen, és rám néz, és mondta, hogy biztos, hogy jó leszek. Hívlak, átölel, mélyen, és minden, tehát, hogy ez fizikailag, lelkileg is valami nagyon... Van ilyen, vagy csak a mesékben? Nem, szerintem van. Van? Szerintem van. Mi múlik? Hát rajtuk. Nem mindig, ez szerencse kérdése is szerintem. Hát nem jó, de az meg rajtam múlik, hogy kivárja-e. Például, hogy ő kivárta. Hát meg, hogy jókor találkoznak-e. Lehet, hogy 5 évvel ezelőtt találkoznak már, ez nem biztos, hogy így alakul. Sőt. Nem tudom, sok minden volt előtte. Tehát az a kivárás az nagyon számít. Tehát, hogy nem dobom oda magam ennek, annak, amannak, hanem, hogy akkor ezt csinálom, ahogy kell, mert elvárja a minta, hogy egy nő ne legyen selejt, együtt kell élnie valakiben, nincs lett egy partner, akkor hát ez kicsoda. De egyébként... És kivárja, és akkor ott van. Ja, meg a felismerés. Igen.
Hát, hogy felismered, hogy ő arra, az. Hogy ő. Mert valószínűleg van csomószor van, hogy nem jövök rá. De a színházban nem, ezt nem lehet így adaptálni a színház életet, mert amikor minden kapsz egy darabot, Brecht, mindegy. Igen? Ott egy darab, engem ez mindig érdekelt, hogy az is ugyanaz az élet, nem? Ott vannak a karakterek, emberek, mit lehet, hát mit nem, az emberek kell csinálni, és igen. ugyanaz ilyen instrukciókat adni, mint az életre, egy kicsit ugyanaz, mint hogyha a saját életemet is meg kell rendezni. Nem segít? Nem, ez a szakma? Nem, szerintem. Hogy mindent tudsz, mert a saját életedet se tudod. De hát a saját életedet se tudod. Amikor éled éppen, akkor nem tudod. És neki az a nehézsége, legalábbis a tanítványom erről világosított föl, hogy azt hiszük. Hát ma te se tudod a szerepedet, én se tudom a szerepemet, utólag tudjuk, de hát amikor éppen benne vagyunk, nem tudjuk, és hát neki meg úgy kell csinálnia neked, hogy mintha ő tudná, de el kéne hitetni, hogy ő se tudja. És akkor belemeveredik abba, hogy hátulról nézi az egészet, hogy már tudja a szerepe végét. És neki úgy kéne eljátszani, hogy téged meglepjen, hogy... Hát te se tudtad 22 évesen, hogy 28 évesen ütöttnek, és fogalmas volt, hogy 35 éves korban találkozol ezzel a férfival, akivel boldog vagy. Pedig lehet, hogy előtte már azt mondtad, hogy akkor ez nem lesz, hát akkor kb. Ilyen közepes csávokkal valamit eltengődöm. De úgy hasonlít, hát, hogy ember. Csak na mindegy, jó, nem féltem ki, ez unalmas. Egyáltalán unalmas. Egyen, tök jó. Nagyon jót kérdezett szerintem Zita, az ember, hogyha ennyit rendez, igen? Ennyi szerepre lát rá, oszt ki, igen. Él át, akkor szerintem az óhatatlanul jár valami fajta életismerettel és bölcsességgel, hát és jól, árnyaltság. Hát jó lenne, hogyha egy lenne egy időten egy valami élettapasztalat, vagy de hát nekem össze kell hoznom azt, amit én is szeret, vagy én gondolok, nyilván aki írta, az is gondol valamit, na de hát ott van egy jó ember, aki meg ezt nem, meg vagy gondolja, vagy nem gondolja. De mondjuk, ha már csak a színészek, meg a rendezők, meg már azt is nagyon nehéz összehozni. Ó, oh. Egyébként ebben hát, van... hogy ő akar-e valamit, nem igen. Tudom, hogy mondjam, vannak, akik jó hangulatú próbákat csinálnak, vagy tudnak, nem erőszakosak, valahogy magától értetődően történik minden, azt hiszem, ez nem én vagyok, és akkor, de van, amikor nálam is ilyen szeretettel tud történni, vagy nincs valami harc, vagy szkander. Törőcsik ilyen volt, nem? Törőcsik, ez nem lehet arról beszélni, mert ő, mit mondjak én neki? Hát... Ott ő eltűrt. Tehát ő kíváncsi lett azért, mert a Már Gyula filmjében megnézett. A töredék. Igen, és akkor azt mondta, hogy ez a csávó, ez valamilyen, vagy a Gyula úgy dolgozott, tehát nem is láttam ilyet életemben. Tehát, hogy te fogalmam sem volt, hogy lehet így. Nem tudom, hogy mit csinált, mert hogy az biztos, hogy én nem értettem azt a szöveget, amit meg kellett tanulni. Tehát ez 40 oldal Simone Weil filozófia szöveg, azt nem, tehát a meghűlök se. És ott akkor megértettem. Nagyon ritkán volt velem ilyen. Ő azt mondta, hogy tessék, és megértettem. Megértettem ott előtte. Azért, mert annyira akartam. Azt hittem, hogy annyira bízik bennem, hogy akkor nekem kötelességem ez. Nem tudom, szóval szabálykövetés, tekintélytisztelet. Hogy akkor ezt nekem úgy kell mondanom. De nem mondtam, hogy ezt így... Ne, még egyszer fel kellett, nem vesz fel, ők háromszor felvesz 25 percet egybe, hát most nem ismételget. És hogy ott, tehát valószínűleg annyira figyelsz befelé, meg annyira a dologra, meg hogy onnan jön valami erő, hogy ezt valamit látni akartak, akkor miért hívott oda? És akkor a Mari így ezért nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon nagy vonalú volt velem, hogy eljött egy független színházba dolgozni, a Maladipébe, és utána a Nemzetibe is. Fél, hogy szórakoztatta magát, tehát ezt mindenki minden interjújában elmondja, ezt ő ordítozik 15 percig, mielőtt dolgozik. Nem tudok bele múlt időben beszélni különösképpen, mert hogy unja, meg szar, meg nem érdekli, meg minden baja van. És ez műsor volt nála? Az a fajta műsor, ahogy mit tudom én, más kávét iszik, vagy rágyújt, vagy te örjönksz, vagy nem, mit csinálsz, és akkor És akkor ott van, és akkor iszonyatos, nem iszonyatos szó törölni, és akkor szuperszonikus sebességgel dolgozik, és akkor kifárad. De fel kell húznia magát, fel kell korbácsolnia magát. Minek? Minek most reggel 10-kor most mit? És akkor van, aki tudja csinálni rögtön, van, akinek ezt kell csinálni, van, akinek más kell csinálni. Ő így dolgozott. Ő az volt, aki megkérdezte, hogy mikor fogunk már együtt dolgozni, ugye? Igen, de hát ezt Isten tudja, hogy egy ilyen nagy színésznő ezt most
hogy mondja. Hát most érted? De miért nem lehet ezt elhinni? Hogy ő ezt azért mondta. Nem nagyon tudok. Hát nem, mert mindenkivel dolgozott az életében. Tudunk olyanról, akinek így neki szegezte a kérdés, hogy rendez már meg. Biztos. Tulajdonképpen ez nem, én nem voltam ott akkor. De nem. De szerintem ő még a betegsége után, tehát egész egyszerűen még dolgozni akart, még azt gondolta, hogy vannak dolgai, és akkor a Vasszilijevben meg tudta csinálni Kaposváron azt a hatalmas előadását, és akkor a Nemzetiben még talán nem, nagyon-nagyon nyűgös volt, mindenfajta baja volt, és nagyon-nagyon komoly. Na, akkor amikor csinálta, akkor viszont csinálta. Hát meg érted azt a tudást? Na, akkor azt mondom, hogy szóval az a felhalmozott tudást, abban egy picit belelátni, amit ő rengeteg-rengeteg embertől megtanult a filmekből, a majortól, és akkor abból részleteket látni, és akkor nagyon vágytam rá, hogy fiatalok lássák. Tehát sok fiatalt raktam az előadásba, vágytam rá megszállottan, hogy 20 éves gyerekek ez, vagy fiatalok, vagy de most jó. Végzettek lássák, hogy itt van a ez a valaki, hogy, és nagyon érdekes volt nézni, hogy ki figyel, és ki nem. Ön is tanult? Tőle? Nagyon sokat. De én ezt nem tudom lefordítani. Nem. De bizonyos részét, igen, bizonyos részét használom, igen, amit tanultam. Egy példát tud mondani mondjuk olyan embereknek, akik nem álltak még színpadon, én nem is nagyon fogok, tehát hogy értsem mindezt. Ja igen, hogy ez ilyen mesejáték így. Hú, hogy ezt igen, nehéz. Nagyon nehéz azt a koncentrációt. A hú, igen, mert hogy lehet azt a... Mert tuti, hogy ez egy nagyon nagy dolog, hogy odavitte a hallgatókat. Istenem, hogy lehetne ezt megragadni. Hogy azt az idegrendszeri állapotot, amikor ő színházban, tehát amikor színpadon van, az egyáltalában nem azonos azzal a privát dologgal, ahogy ő fecserésznek az emberek. Az a beszéd, ahogy ott beszél, az nem azonos az áléletszerű beszéddel, ami van. Például ma nagyon divatos. Tehát, hogy minél megkétebben mondom, az ez itt a jó szemüveged. Ez elég életszerű volt, nem? Ez jó volt, nem? Ez egy hiteles volt, nem? De hajad is jó. Érted? És hogy ennek a, hogy ezt, tehát egész egyszerűen egy mesterséges úton, hogy jutsz el arra, hogy aztán utána azt mégis te azt mondd, hogy az a három dolog az igaz volt. Hogy mondatok tömegét hogy fogod egybe, hogy az idegrendszered beszél, nem szedett szét apró picit izékre, és hol tartasz szünetet, de azt egy életre meg fogod jegyezni. Tehát, hogy ilyesmiket próbáltam figyelni mitől nála. Mitől lesz valaki jó szemész? Vagy hogy hát hát rettenetesen sok olyan volt, amit modorosságnak neveznek nála. De én valahogy azt tanultam fiatal koromban egy nagyon okos mesteremtől, hogy hát a modorosság is sokat kell dolgozni. És nem mindenkinek van. És akinek van azért, akkor az ott összegyűlt valami. Hát nem mindenkit lehet utánozni. Mert az már szervült. Hát igen, de abban sok izmos munkaiban. És akkor igen, akkor őt meg lehet jegyezni, hogy ő így beszél. És akkor mi van? Legalább meg lehet jegyezni. Zita, pár mondat erejéig a ti kálváriátokról beszélhetünk egy picit? Nyugodtan, igen. Ugye, nincs tabu. Nincs. Ugye ti csináltatok egy vlogot, hogy ti hányszor futottatok összesen neki? 9-szer, akkor ugye? 9-szer. 9-szer, akkor hogy legyen babátok. Így van, és akkor az utolsó Lombik reality vlog sorozatot igazából segítő szándékként csináltuk, és az lett az utolsó, tehát 9., de aztán úgy hozta az élet, hogy abban már ott volt a 10. kísérlet is. Tudod, mi jutott eszembe? Hogy addig, még ez az egész vlog nem indult el, keveset tudtunk rólad. Hát így van. Ezt is mérlegre tettem. És mi szólt amellett, hogy mostantól fogva veled ezt a történetet azonosítani fogják? Tulajdonképpen te ennek egy zászlóvívője lettél. Így van, és azért ez ugyanolyan skatúja lesz, mint az időjárás, egy címke rajtam, és itt jött az, hogy hívott a feladat. Folyamatosan éreztem, hogy csinálnom kell, és semmilyen akadály, hát így ugrottam meg sorba, hogy ebbre hol szerzek pénzt, ki rendezze, ki szerkessze, ki fog erről kommunikálni, mert én benne leszek egy folyamatban. Én
Nem tagadom, hogy ilyen apróságokon is múlott, hogy honnan szerezzek pénzt. Én elmentem egy gyógyszergyárba, és nagyon sok pénzt ajánlottak volna, hogy az ő csatornájukon adom le. És mondtam, hogy nem, mert ennek az az üzenete, hogy megvettek, és egyáltalán nem akartam, úgyhogy nemet mondtam rá. Úgyhogy összeszedtem azt a pénzt, ami a vágásért szerkesztés, tehát egy fityinget nem láttam abból az egészből, és hogy csak a maga a filmkészítő cég megkapja érte a pénzét, ami jár, tehát nem akartam egy operatőrt, senkit. Ez egy komoly munka, ők megkapják, ennyi volt, és mindenhez ragaszkodtam. Ugye még gondolj bele, még az is nehéz volt, hogyha én egy magánintézményben kérek fel, hogy az utolsó lombikomot megcsinálják, miközben elmúltam, 45 voltam már. Az esély annak, ez 2%. Melyik az a magánkórház, ahol elvállalják, holott a sikertelenség ott van, és akkor a sikertelenséget megmutatjuk, az neki hol üzlet? Nagyon megrázó volt mindezt végig csinálni, mert megnézni felkavaró. Én úgy vágtam bele, hogy a legeleje volt felkavaró, hogy visszatérjen a hitem. Mert mindegyik lombikomba ugye úgy mentem bele, hogyha nincs hit, és nincs ez a remény, akkor nem tudok kommunikálni tiszta szívemből és őszintén, és nagyon jó, hogy megvártam azt a pillanatot, hogy mikor jön el a hit, a remény, hogy amikor belenézek abba a kamerába, akkor én teljesen önmagam tudjak lenni. Mi csak magunkat adtuk, és nem gondoltam, tehát nem színészként működtem meg itt a dramaturgiait, itt maga az élet, hozta. Igen. De ti annak ellenére, hogy nyilván szívfájdító volt a végeredmény, hogy igen, mégsem lehet, nem láttam azt az összeomlást, uh-huh, amit úgy gondolt volna az ember, hogy ott valami visszavonhatatlan kimondatott a terészedről, hogy én nem próbálom meg még egyszer. Így van. Amikor az utolsó lombik és utolsó pillanat, és ott meg is állítottuk a filmet, igen, és nem akartam tovább forgatni, de hát nyilván még velünk történtek dolgok. Az utolsó jelenet tényleg az volt, hogy én ugye elköszöntem. Az nálam egy rituálé volt. Én úgy köszöntem el a meg nem született élettől, ugye egy gyertyát égetek végig. És én folyamatosan beszélek hozzá, és végig sírom azt az egészet. Azzal az utolsó rituálimmal zárult a film, de hát ott maradtam a saját életemben, és én elmondtam Atinak, hogy nagyon jó ez a rituálé, és a gyász folyamatot is nagyon jól ismerem a pszichológiai tanulmányaimból, de én Pataki Zitaként tudtam, hogy ebbe már volt részem, nekem ahhoz, hogy működni tudjak, sok terápia kell, és életemben először soha például, hogy mi szükséges. Életemben először azt mondtam, Ati, nem utaztunk még sehova. Hova utazik egy ember, hogy sok terápia legyen? Mit mondanátok, de hova utaznál? Fogalmam nincs, hova? Hát hova? Mi lenne nekem? Mi lenne sokkoló? Nekem gyakorlatilag majdnem minden. Ugye nekem is, mert nem jártam még. Például Ázsiában. Ázsia. És Ázsián, Dél-Amerikán gondolkodtunk. Jó, Ázsia az. Ugye? És voltam, igen. És akkor mondtam az Atinak, soha nem jártunk. Legyen Vietnám. Csodás. És úgy, hogy megvettük a repülőjét holnap utánra, meg 3 hétre visszafelé. Semmit nem tudtunk, hol fogunk aludni, és egyetlen egy hátizsákkal, mondom, Ati, ebbe bele kell férni. Annyi ruhát vigyünk, ami így. És semmit nem tudtunk az útról, és elmentünk Vietnám északi részéig, és délre szólt a visszaút, és az első 2 napban sírtam, még, de mindenről, tehát, hogy ülök a repülőn, itt halok meg, az sem mindegy, már lezuhanunk, tehát én mindegy, megláttam egy szép kis tájgyermeket, gyermeket, úristen, de sírtam, aha, Isten, elmúlt minden, mert a szagok, az illatok, az életkörülmény, hogy nem látod a napot, hogy milyen mély szegénység vagy, úgy hatott a lelkemre, hogy elkezdtem mosolyogni, élvezni mindent, ami jött a környezetből, és mindegy, hogy zene, vagy az öreg néni mellettem, hogy mit dolgozik. És én úgy jöttem haza, hogy hát teljes az életem, semmi baj. És azt elképzelem, hogy 45 vagyok, hát ilyenkor engedik el amúgy is a szülők a gyermekeiket a világba. És igen, az öcsém Londonban él, mennyit látja az édesanyja? Hát alig. És akkor mondom, jó, akkor én is elengedem a világba, menjen. Kettőt hagy kérdezek ezzel kapcsolatban. Az egyik az, ült itt egy ember évvel ezelőtt, és ő örökbe fogadott valakit, uh-huh, és volt egy, nekem nagyon elgondolkodható mondata,
hogy amíg nem jutott el eddig a felismeréség, a sok-sok próbálkozás nyomán, akkor volt, hogy azt vette észre, hogy elkezd elgonoszodni. Ha lát egy gyereket, ha lát egy szülőt, egy kismamát, egy kispapát, akkor formálisan ugyan gratulált, aha, akár baráti társaságba, de azt vette észre saját magán, hogy az első gondolata az, hogy haragszik. A világra, a másikra, magára, hogy neki miért nem. Uh-huh. Te kaptad magad valaha ilyenet? Nem, egyáltalán nem. Sőt, akkor haragudtam, hogyha egy barátnőm eltitkolta, hogy babát vár, mert hogy azt gondolta, hogy nekem az fájdalom. Nekem szerintem nagy szerencsém van abban, hogy rengeteg gyerek vesz körül, hogy tanítottam, és hatással voltam gyerekek életére, hogy megszerettetem valakivel az irodalmat, vagy az olvasást, hát az szerintem hihetetlen nagy hatás, és hogy vissza is kapom azt évek múlva, tehát hogy elmondják, hogy igen, Zita néni hatással volt rám. Szerintem ez egy oltári nagy szerencse. Az élethez való szeretetem is, és az a fajta alázatom, hogy hogyha ő nem születik meg, annak oka van. Mi van, hogyha én halok meg a műtőasztalon? Mi van, hogyha nagyon beteg? Tehát, hogy én nem, nekem a sokkal nagyobb tragédia lett volna. És bár nagyon nehéz volt elengednem az anyai és a fajfenntartási ösztönt, mert ez két nagyon komoly ösztön, de azért lehet elengedni, mert ez mázli, hogy nem 30 évesen kezdtem el lombikozni, hanem 38 évesen is, 45 éves koromra így le tudtam tenni a lantot, nem véletlen, hogy akkor van vége a fiatal felnőtt kornak 45-50. Mert tényleg úgy az ember így átgondol, és azt mondja, hogy most már önmagáért szeretne élni, nem mint, hogy előtte nem ezt tettem volna, de hogy valóban már az volt bennem, hogy akkor ez most így rendben van, és imádom a gyerekeket, simán eljátszok velük, nem semmilyen harag nincs bennem így az élettel kapcsolatban, semmi rossz érzés, de az örökbefogadás nem hozta az életembe, de hát ez is milyen? Életem első munkahelye, a Pest megyei GV-ben örökbefogadási előadó voltam, mindent tudok az örökbeadásról, 50 gyermek örökbeadásában segítettem. 50. Fantasztikus dolgokat láttam, de hogy megadta a sors ezt nekem. És az lett volna, hogy az lenne az utolsó kérdés, hogy gondolkodtál te azon, hogy vajon, nem tudom, hogy van-e mindennek oka, vagy van-e valami vezérlő elv, de hogy miért nem akarta azt az élet, vagy a sors, vagy bárki, hogy te anya legyél. Ezen te gondolkodtál? Nagyon jó kérdés. Amikor én az endometriózis, mint betegség kiderült, akkor, mert hogy én soha életemben, és bár most fura őszinteségnek fog ez hangzani. Én például soha nem védekeztem az életemben, mert tudtam, hogy valami egyrészt nagy baj van, és azok a férfiak, akik az életemben voltak, akár édesapák is lehettek volna a gyermekeimnek. Így mentem bele minden kapcsolatomba, mert szerintem így éri meg. Tehát nem csak egy haverismerős volt, hanem akár egy tartalmas kapcsolat is lehetett volna. Soha nem jött össze. És amikor kiderült, hogy egy olyan betegségem van, ami alapból meddővé teszi a nőt, el is mentem azonnal egy volt tanáromhoz, pszichológushoz, leültem vele szembe, és az első kérdése az volt, hogy te tudod, Zita, mit mondott Freud? Néha egy szivar is csak szivar. És Zita, mi van akkor, ha te tested olyan, hogy biológiailag képtelenség ebből anyaságot kihoz? Nem, lehetetlen, mit csinálsz? 10 percig sírtam. 10 percig, mert eddig nem volt ez a gondolat a fejemben, amit most ugye te feltettél. Tényleg, tehát, hogy ez az anyai ösztön, nem. És aztán jöttek, elmondtam akkor az alternatíváimat, hogy mit csinálnék. De hát voltam 32. És azonnal mondtam, örökbefogadó, pötesej donáció, bármi. De az élet úgy hozta, hogy ezeket a lehetőségeket már nem jött az életemben. És volt olyan anyuka,
aki jött, hogy nem kíván terhes, és mi lenne, hogyha a gyermekét nekem azonnal előhívta, mit? Egy teljesen más átatoló szeretetet belőlem, hogy őt támogassam, és a benne lévő gyereket, aki nem az enyém, de hogy annak a gyermeknek van édesapja is, a lánynak vannak szülei, és a családba helyezzem, előjött bennem a gyermekvédő. Tehát, hogy, hogy az életminőség, hogy nem akarom én ellopni, és nem az én egóm, nem az én önzőségem számít, hanem az a fajta szeretet, ami majd csak az övé lesz. Tehát, de utamba jöttek lehetőségek, mégis nemet mondtam rá, és azt gondolom, hogy ez így van rendjén, tényleg el tudom fogadni. El tudom. Pont mint a halált. Még a rohadt kemény is. Hát, én nagyon élveztem. Tényleg nagyon megható és szép beszélgetés kerekedett. Én biztos voltam benne. Pataki Zitát és Ortes Sándort látták, hallották. Nagyon szépen köszönöm. Mi köszönjük. Köszönjük szépen.